Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol az új városunkban, Cocktail Cityben, most már a K betű is ide került, folytatjuk az építkezést. Ebben a városban a különböző koktélok neveit fogom majd a kerületeknek adni. Annyi pontosítást engedjetek meg, hogy a Cuba Libre az nem számít koktélnak, hanem inkább csak long drinknek, miután 2 összetevős, tehát fehér rumot és kólát tartalmaz, illetve ezen kívül lime-ot is, de a lime az igazából mondjuk így, hogy már csak a fűszer, tehát az nem számít az összetevők közé, úgyhogy annyi pontosítás, hogy a kerületeknek majd long drink, illetve koktél neveket fogok adni. Amerikai stílusban építkezünk, ami azt jelenti, hogy mind az új dél-nyugat USA, mind pedig az észak-kelet USA stílus meg fog jelenni, és az az igazság, hogy nekem egy nagy meglepetés volt, hogy az észak-kelet USA ilyen korán megjelent. Én azt gondoltam, hogy be fogjuk tartani ezt a 2 hetes ütemet, és akkor március 10-én, vagyis a mai nap jelent volna meg az észak-keleti csomag, amit már itt mutatok is, még egyelőre csak kevesebb ház elérhető belőle, de ez azért van, mert még nem értük el az 5., illetve a 8. szintet. Viszont aztán eszembe jutott, hogy ma, azaz március 10-én pedig már a City Skylines 1-nek a 10. évfordulója van, így nyilvánvalóan ezt azóta már tudjuk, hogy micsodát, csak amikor én még készítem a videót, akkor még nem tudjuk, de reméljük, hogy minél nagyobb dolgot fognak a készítők adni erre a 10. évfordulóra a CS1-jel kapcsolatosan, és esetleg a CS2-vel kapcsolatosan is. A mai résznek az a címe, hogy oszd meg és uralkodj, ugyanis én arra gondoltam, hogy mivel van egy ilyen szép nagy területünk, ezért külön építeném föl az észak-kelet stílusú házakat, illetve a dél-nyugati stílusú házakat, valahogyan azért úgy, hogy mind a ketten úgy nagyjából egyforma távolságra legyenek ettől a gyárnegyettől. Tehát akkor ez azt fogja jelenteni, hogy itt ezt a Franklin Street-et, ezt tekintem egyfajta demarkációs vonalnak, és akkor ettől délre kezdem el építeni az USA észak-keleti parti házait. Egyébként lehet, hogy úgy fogok rá hivatkozni, hogy keleti part, meg nyugati part, ez így egyszerűbb lesz, és akkor így valóban meg fog valósulni a divide et impera, vagyis az oszd meg és uralkodj. Ami rögtön abból a szempontból érdekes, hogy a keleti parti csomagban nem találunk kisméretű házakat, hanem csak medium rezidentálokat, úgyhogy akkor ezzel fogjuk kezdeni az építkezést itt, és akkor így nagyjából egyenlő távolságra leszünk a gyárnegyedtől, nyilván ugye azért oda el kell, hogy jussanak majd dolgozni. Hogyha az anyagi helyzetünket nézzük, akkor nagyon enyhén van meg a profit, úgyhogy itt majd még egy izgalmas történet lesz, hogy hogyan fogjuk tudni ezt kihozni. Viszont ami mindenképpen jó ebben a csomagban, hogy vannak benne sorházak, a sorházak pedig remek térkitöltők tudnak lenni ebben a játékban, úgyhogy kezdjük is el fölépíteni a mi kis észak-amerikai negyedünket. Nem fogom nagyon cizellálni, de aztán majd meglátjuk, hogy erre vajon szükség lesz-e. Egyelőre úgy próbálok építkezni, hogy a lehető legnagyobb területet fogjuk be, és utána majd úgyis meglátjuk, hogy hogyan tudunk ezzel tovább sáfárkodni. Pici díszítést alkalmazni fogok, de nem fogom ezt se nagyon túlzásba vinni. Csak éppen annyira, hogy élhető legyen ez a hely, hiszen azért Cocktail Cityről van szó,
És ha már latin közmondásoknál tartunk, akkor nomen est omen, vagyis a nevében a végzet, vagy azt is mondhatnánk, hogy a név kötelez, vagyis szeretném, hogyha majd hosszabb távon ez egy igazi bulis parti város lenne, majd meglátjuk, hogy ezeket milyen eszközökkel lehet megvalósítani a City Skylines 2 jelenlegi állapotában. Rögtön el is kezdett csökkenni a boldogság, és ami igazán nagy probléma, az viszont az, hogy valahol szennyeződés került a vezetékbe. Ez nagyon-nagyon nem jó, pláne nem a jelenlegi helyzetben. Hol kerülhetett bele szennyeződés? Ezt meg kéne nézni, mert elvileg csak itt van nekünk egyetlen egy ilyenünk, és már 2% a szennyeződés. Jó, akkor próbáljuk meg azt, hogy első körben megépítünk egy ilyet, és megnézzük, hogy hogyan fog változni. A szennyezettség már is lement 1%-ra. Az már nem annyira rossz, de még messze van a jótól, mert hogy 6-os levonást kapunk csak ezért. Úgyhogy ezzel kapcsolatosan majd mindenképpen kell valamit tennünk. Itt a közt, azt pedig szépen kitöltöm rögtön az új típusú sorházzal. Mert elvileg ez ide be kell, hogy épüljön. Ezek abszolút hozzák egyébként a New York-i feelinget, ezek a házak, különösen ezek a barna színű házak, ez a fehér is, de még ez mondjuk egy Észak-Manhattani style, ezt már azért el tudom képzelni Dél-Manhattanbe is, tehát a módosabb részére New Yorknak. Persze ez is érdekes, mert például New Yorkban a Lower East Side az mindennek mondható, csak nem módosnak, de ahogyan megyünk a Harlem felé, vagyis Manhattan északi részére, úgy lesz egyre kevésbé jó a környék. Az is igaz, hogy a gentrifikáció miatt, ami azt jelenti, hogy azok a bevándorlók, akik jöttek, ugye többségében fekete állampolgár, sok-sok évvel ezelőtt, mondjuk oda költöztek 90-es években a Harlembe, és akkor még a Harlem valóban nagyon rossz környéknek számított, de miután ezeknek az embereknek gyerekeik születtek, akik már született amerikaiak, vagy mondjuk már született New Yorkiak, ezért ők már jobban vigyáznak a környezetre, ezt hívják gentrifikációnak, éppen ezért nem igazán tudok egyetérteni azokkal a vélekedésekkel, hogy jaj, majd a migránsok azok el fogják árasztani és el fogják pusztítani Európát, ennek időt kell hagyni, körülbelül egy ilyen 15-20 év, és aztán a migránsok is rá fognak jönni, akik előtte migránsok voltak, hogy bizony nekik is jobb dolguk van Európába, és az ő gyerekeik már vigyázni fognak a környezetre, és legalábbis ez a tapasztalat, hogy így szokott történni. Különböző méretű házak vannak természetesen most is. Talán azt mondanám, hogy a két amerikai típusú csomaggal jön ki leginkább ez a SimCity-s életérzés. Nyilván azért jelentős részünk, aki játszik City Skylines 2-vel, illetve már a City Skylines 1-jel is valahogyan azért ezt az életérzést várja vissza, hiszen a SimCity akármilyen probléma is volt vele kapcsolatosan, ugye a SimCity 2013-at vagy SimCity 5-öt, azt annó nagyon-nagyon elrontották, tehát akármilyen probléma is volt vele kapcsolatosan, azért valahogyan azt gondolom, hogy a lelkünk mélyén mindenki számára azért ez egy etalon, de természetesen kommentben nyugodtan meg lehet cáfolni, hogyha valaki azt mondja, hogy neki nem a SimCity az etalon, hanem már a City Skylines 1, vagy akár más városépítő játékok is, például mondjuk a High Rise City, amit a korábbiakban én már bemutattam,
ennek persze nyilván kevesebb rajongó tábora van nagy valószínűséggel, mint a CS-nek, meg kisebb csapat is fejleszti, viszont ennek ellenére egy ígéretes játékról van szó. Építkezzünk, ahogy tudunk. Itt az amerikai csomagokban jelenik meg először ez a 4x6-os vagy 6x4-es épület, korábbiakban ilyen nem volt, de hát azért azt gondolom, hogy ez is önmagáért beszél. Ez már a keleti partnak egyértelműen a modernebb arca, amit itt láthatunk. Közben el is értük a Tiny Town-t, vagyis az 5. szintet. Innentől kezdve már kisméretű irodákat is lehet építeni, és a 125 000 pénz az több, mint jól jött a jelen helyzetben, hiszen 260 000 körül voltunk, tehát most ez is egy nagy segítségnek számít. Költsük el a development pointokat, mert ez is egy fontos dolog. Kórházra szerintem egyelőre még nem lesz szükségünk, de egy újrafeldolgozó központ az mindenképpen jól jöhet a főiskola is, az egyetemet talán még nem erőltetném, és a nagyobb tűzoltóságot sem, de a parkfenntartást azt igen, és akkor majd itt lehet a későbbiekben, hogyha lesz rá elegendő pénzünk, ezeket is kioldani, hogyha lesz rá elegendő development pointunk, akkor ezeket is kioldani, most még itt nem tartunk, vagy a vonatot választom, vagy akár lehet a jóléti központot, vagy én szoktam ezt munkanélküli központnak is nevezni, legyen akkor ez, amit építünk. Közben egyébként azt nézem, hogy igen, amíg nem oldom ki a városházát, addig nem is elérhetőek a többi region pack-kel megjelent városházák, mondjuk baromi drágák, úgyhogy nem is akarok ilyet még építeni. Ez a vörös téglás style, ez nekem tetszik, de akkor már please legyen ez is ilyen, hogy egységesek legyünk. A sorházak is teljesen vállalhatók és színpompásak. Tehát én nem is gondoltam volna, de talán az amerikai csomag az, amelyik a legszíngazdagabb, legszínpompásabb az összes csomag közül, még a kelet-európai az, ami ilyen lehet, megépül, és már rögtön jelzi is, hogy nem vagyunk rendben vele. Egy pillanat, nézzük csak, megpróbáljuk meg ezt átgondolni. Így. Ugye szeretem, hogyha egységes. Egyébként akarok majd egy összehasonlító tartalmat, csak ez elég nagy meló, meg nekem is el kell szánnom magam, még itt rengeteg egyéb munka mellett, hogy ezt megcsináljam, de akarok egy összehasonlító tartalmat mind a 8 region packről, különböző szempontok alapján, úgyhogy ezt igyekszem majd hát kb. Heteken belül megcsinálni. Nem csak a nyugati parti, hanem a keleti parti csomagban is kaptunk biznisz épületeket. Ezekből lerakok egy jó párat, aztán meglátjuk majd hogyan tudnak megélni. Természetesen már a mixed housing is elérhető, de még egyelőre a nagyobb méretű építkezést választanám, és majd itt mindenhol ki lehet alakítani valami kis terecskét. Most már egyébként egyre inkább kezdek kibékülni ezekkel a terekkel, hogy így lehet meghúzni. Az, hogyha még mondjuk automatikus lenne az egész, automatikus kitöltés lenne, az talán még jobb lenne, de egyébként már ezzel is el lehet boldogulni, illetve reménykedem abban, hogy majd újabb propok fognak megjelenni idővel, mert ez nagyon sokat dobna a játékon. Ugye a City Skylines 1-ben a Park Life volt az első nagy kiugrás, amikor több ilyen prop jelent meg. Akkor 300 új prop jelent meg a Park Life-hoz, vagy a Park Life-val egy időben. Egy ilyen kis kínai ívecske. Hát ez mondjuk talán ide túlságosan merész, az annyira nem kéne, de talán mondjuk egy ilyen kioszkot azt lehet ide
betolni nekik, illetve kis ételes kocsikát is. Ez az egyébként, amiből azért az ember általában csak végszükség esetén eszik, kivéve akkor, hogyha mondjuk tudja, hogy nagyon megbízható, tehát nagyon jó lángososok is vannak, mondjuk ilyen kioszkokban, és hát egy jó sajtos tejfölös lángos, az bizony sok minden, akár elegánsabb ételt is tud überelni. Ide próbáljunk meg valami futballpályát alkotni. Azt mondja, hogy hát akkor kell nekem ide még valami olyan, amivel a nézőközönséget ide lehet vonzani, de azok lehet egyébként, hogy nem is itt találhatóak, hanem igen, mondjuk így itt, és akkor még valami zöldség az, ami ide mehet, akár ilyen kis virágágyást is lehet ide petolni, rendes fák is mehetnek, és akkor így akár egy ilyen futballpályát is létre lehet hozni. Most nem tudom, hogy milyen kelléke van még a futballpályának, illetve hogy egyáltalán jól tettem le ezeket a kapukat, de úgy látom, hogy igen, csak elég érdekes, én ennél ilyen hálósabbra emlékeztem. Na nézzük csak meg még egyszer, hogy néznek ki ezek a dolgok. Futballgól, oké. Akkor ez valóban futballpályát fogja jelenteni. Még némi lámpa is jöhetne ide, vagy akár egy biciklitároló. Ja, biciklitároló, hát nincsenek biciklik a játékban, hé. Akkor ezt hagyjuk. Amúgy tényleg nem tudom, hogy a Move It módot miért nem tudták még beleintegrálni a játékba, de hát most már ebből fogunk főzni. Egyelőre, legalábbis. És akkor így szépen ki lehet alakítani ezeket a tereket, igen, mert ezt is itt meg kéne igazítani, sőt, hát azért egy picit, úgyhogy ne így üljenek. Fú, na jóval le fogok tölteni egy Move It módot, mindig megfogadom, csak aztán valahogy így soha nem jutok el odáig, hogy letöltsem, meg örülök, hogyha nem fagy ki, mert bizony még néha mindig ki szokott fagyni. Nos, ezek is nagyon a New York-i sztájlt hozzák, legalábbis amire emlékszek New Yorkból. Ez már inkább a külvárosi típus, én Queensben emlékszek leginkább ilyesfajta épületekre. Nyilván, ugye itt még egy első szintű épületről van szó, tehát lehet, hogy majd ez bemenhettenesedik a végére. Viszont nem boldogok az emberek, és most is a szennyezése a víznek az problémás. Én nem tudom, gyerekek, hogy itt mi van, de akkor most nézzünk már rá még egyszer. Hol van nekünk vízszennyezés? Itt ezt látom, hogy egészen idáig fog elfolyni, de akkor lehetséges, hogy le kéne tenni előbb egy ilyen szennyvíztisztító üzemet. Te jó Isten! 400 000? Hát az nagyon-nagyon drága. Az valami borzalmasan drága. Pedig ezt itt meg kell oldani, mese nincsen. Még esetleg azt próbálhatjuk meg, hogy ezt mondjuk ide közelebb tesszük valahogy. Mondjuk így ide. Hát ha kevesebb lesz a szennyezés, vagy hát ha gyorsabban tud eljutni ide. De rájöttem, hogy mi a probléma. Szerintem az lesz a probléma, hogy le van véve a költségvetés. Akkor itt ez lesz a gond. Nem is az, hogy hol van a hely, hanem az, hogy le van véve a költségvetése, mert ugye takarékossági okokból levettem. Vegyük föl 100%-ra, és lássuk meg, szép pestiesen fogalmazva, hogy hogy fog ez kinézni. Hogy még mindig akkora lesz az... Ó, és el is tűnt. Rögtön eltűnt a vízszennyezettség. Na akkor ennyit számított, hogy levettem a 100%-ról, illetve lehetséges, hogy az is, hogy egy kicsit áthelyeztem ezt a dolgot, de akkor most már ez így rendben van. Amúgy is,
hogyha már szennyezésnél tartunk, akkor a gyáripart az bővíteni kell. Sajnos nem kaptunk új gyáripari épületeket, meglátjuk, hogy mondjuk egy kiegészítő nyomán ezek be fognak-e figyelni. Itt közben a kórházzal is baj van, gyanítom, hogy azért, mert ennek is levettem a költségvetését. Hát elvileg pedig ide el kéne jutni, apa. De majd akkor eljut, előbb-utóbb. Hány autó áll rendelkezésre? Ja, 3 összesen. Az nem olyan túlságosan sok. Ha építek egy ilyen kiegészítő szárnyat, akkor már 6. Ez már mindjárt jobb. Akkor ezt már szerintem meg fogják tudni oldani. Nem is olyan könnyű megosztani és uralkodni ezt a dolgot, és valóban rendőrségünk még nincsen. Vagy keleti parti, vagy nyugati parti. 15 000 fenntartású a keleti partinak, és 100 000-es a költség, 280 000 a nyugati partinak, és 27 000 a fenntartási költség. Akkor azt gondolom, hogy ez egy eldöntött dolog, hogy ide fogom ezt építeni. És ezzel már is belementünk a mínuszba, úgyhogy akkor jöjjenek gyorsan az irodák. Rántsuk ki magunkat valahogyan a mínuszból. Ide jöhetnek a dél-amerikai típusú irodák, ide jöhetnek a nyugati parti típusú irodák, még egyszer dél-amerikait mondok, hazamegyek. Ja, nem, már otthon vagyok. Úgyhogy most egy enyhe veszteséget mindenképpen el fogunk szenvedni, és a mentőautó még mindig nem tudott ide találni, de most már sikerült neki. Azt gondolom, hogy miután ilyenfajta változatosság van, most már abszolút meg kell nézni okosan, hogy mi az, amit olcsóbban meg lehet építeni, és nyilván az elején az olcsóságra kell rámenni. Itt pedig menjünk gyorsan, fölfele a szinttel, lehet nyugodtan egy ilyen Egyesült Királyságbeli shopot építeni. Közben már egyébként a posta is elérhetővé vált, és ez meglepően fontos nekik egyébként, a posta, illetve az internet is. Először szerintem azért mindenképpen szívjuk föl magunkat valamelyest pénzzel, és akkor most mind a két helyen építkezek, előbb-utóbb meg úgyis össze fogunk érni, és akkor már leszünk akkorák, hogy majd közlekedési útvonalat is létre lehet hozni, vagy busz, vagy villamos vonalat, ez majd úgyis ki fog derülni, hogy mi az, amit elbír a rendszer, de itt azért azt gondolom, hogy elég sok mindent. A parkolót azt el ne felejtsem, 2 ilyen kisebbet, hogyha nyomatunk, akkor az elég. Apukám. Hát ez komoly mínuszka. Ennyibe kerül a parkoló fenntartása? Ja, 8000 havonta. Jó, akkor egyet visszaveszek. Ez keménynek ígérkezik, így anyagi szempontból, de valahogy majd megoldjuk. Vagy nem. Viszont nem szeretnék tönkre menni, mert eddig még egyetlen egy városomban nem sikerült tönkre menni. Jó, akkor meneküljünk előre, még 4000 XP és elérjük a következő szintet, úgyhogy akkor arccal felé. Ami pedig ezeket a csomagokat illeti, most már láthatjuk, hogy rengetegféle épületet kaptunk, de azért nagyjából mondjuk a középületek azok egy kaptafára mennek. Úgy értem, hogy mindegyik csomagban van oktatási épület, tűzoltóság, rendőrség, és így tovább. Mondjuk vasútállomás kevesebb helyen található, parkot azt egyáltalán nem kaptunk egyik csomaggal sem, csak világcsodát, amit nyilván csak egyszer lehet megépíteni, úgyhogy azt gondolom, hogy a fizetős DLC-k majd ezeket a hiányokat fogják pótolni,
és ilyen épületeket lehet majd megszerezni a fizetős DLC-k nyomán, vagy nem. De ami nagyon bővíteni kéne, szerintem a gyáripari létesítmények, a gyárnegyedek, és talán azt mondhatom, hogy az irodák is valamelyes, de a gyárak azok mindenképpen jó lenne, hogyha többféle stílusú gyárat is lehetne építeni, és természetesen a parkok, valamint a közlekedés szervezése az nagyon fontos lenne, hogy megvalósuljon. Aztán majd meglátjuk, hogy ebből mi lesz, hogyan tudunk mindezzel sáfárkodni. Van-e 2-es szélességű? Úgy látom, hogy van ez a 2x4-es észak-amerikai típusú épület. Most már a nyerességünk, a profitunk az több mint 1000, ez alapvetően jó, tartsuk is ezt meg, úgyhogy folyamatosan építjük az irodákat. A kicsi irodákból csak a nyugati parti irodák vannak, a nagy irodákból lesznek majd a keleti parti csomagból, de az még odébb van, hiszen az 10. szintnek számít, mire ott is tudunk majd építkezni. Az egyébként nagyon is jó lenne, hogyha akár ezeket a kisebb parkokat ide is be lehetne építeni, de ugye nem lehet, mert utat mindenképpen akarnak hozzá. Pedig lenne benne ráció. Nyilván moddal meg lehet ezt csinálni. Itt is a nagyon sűrű susnya. Most már a postaszolgáltatással is probléma van, úgyhogy ideje lenne egy postát is nyomatni nekik. Az a baj, hogy még a kicsi posta is 75 000-be kerül. Pedig mindenképpen kéne, hogy jobban tudjanak adózni. Megvárom, akkor szerintem még föl tudok növekedni 6. szintre, és akkor jöhet a posta. Itt pedig jöhetnek a kisméretű nyugati parti épületek. Ezekből most jó sokat le fogok rakni, mert ezekből lesz majd a szaporulat. Be tudok húzni egy közbenső utat? Küldösszek véggel? Hát hogy ne tudnék. Arra mondjuk kíváncsi leszek, hogy ezt itt ki fogja használni, de lehet, hogy valakinek majd megtetszik ez így is. Igen, ugye már a gyáriparnak a növekedését is gátolja azt, hogy nincsen elég tanult ember. Itt most már középiskolát azt mindenképpen építeni kell. Nézzünk egy olyat, ami viszonylag olcsón elérhető. Eleve sok mindent meg se lehet építeni. Igen, mert 300 000-nél kezdődnek ezek a jóságok. Itt van egy 150 000-es. Ez egy small high school. Ezt mindenképpen meg kéne építeni. De ehhez is pénz kell. Hát ez most nem könnyű helyzet, de próbáljuk a dolgot tartani. És még egy parkoló simán elfért volna ide, viszont itt is az anyagi szűkösség okozta azt, hogy nem tudtuk ezt megépíteni. Mi a helyzet az elektromos áram termelésével? Ó, ja, hogy már importálnunk kell. Az egy másik történet, akkor ez azt jelenti, hogy kéne nekünk még erőművet építeni. Egy gázüzemű erőmű az jó lenne, iszonyatos a fenntartási költsége. Gondolkozok akkor a kölcsön felvételén. Mennyi kölcsön tudunk fölvenni? Minél magasabbat veszek föl, annál magasabb a kamat. Maximum 20% a kamat, az már eléggé brutális.
Ha 350 ezret veszek föl kölcsönbe, akkor is lenne deficitem. Ha 250 ezret veszek föl kölcsönbe, akkor 6,1%-os kamattal, ami valami miatt itt 3,1%-kal jelenik meg, akkor még egy enyhe profitot ki tudunk termelni. Hú, most nagy dilemma, mert igazából az lenne nekünk a nagyon jó, hogyha meg tudnánk építeni egy gáz üzemű erőművet, ez 650 ezerbe kerül, akkor lenne 250 megawatt energiám, amit aztán el tudnék adni, és akkor abból lenne bevétel. Lehetne persze geotermikus erőművet is építeni, annak pedig még olcsóbb lenne a fenntartása, de az drágábbba kerülne, és ott ki is kéne oldani a geotermikus erőműveket. Jó, akkor ez majd egy későbbi döntésnek az alapját fogja képezni. Legyen az, hogy miután a signature buildingek úgyis ingyenesen elérhetőek, most megpróbálunk a signature buildingekkel eljutni a következő szintig. Az Office-ból még persze semmi nem elérhető, viszont elég sok minden elérhető, például a UK signature buildingekből. Itt egy egész kis falut lehet fölépíteni, hogyha úgy akarjuk. Tegyük is ezt meg. Ezek nem kerülnek semmibe. Viszont nagyon jó hozzák az XP-ket. Most konkrétan ott vagyunk, hogy már csak egy 1000 XP-t kell összegyűjteni a következő szinthez. És most az irodákra már semmi igény nincsen, sajnos, mert hogy tudatlan bunkók vannak a városunkban, még középiskolai végzettséggel sem rendelkeznek, de mindjárt ezt meg fogjuk oldani valahogy. Mégpedig úgy, hogy fokozatosan, erről gondolkodva, elérjük a következő szintet. Egy kis angol negyedet hoztam létre, signature buildingekből, az 5 csillagos szálloda is, de túlságosan nagy. Itt a 2 csillagos szálloda, most elértük a 6-os szintet, ez a 150 ezer pedig pont arra lesz nekünk elég, hogy megépítsük ezt a nagyon alapvető kicsi high school-t. Ami nem lesz elég az egész népességre, de arra legalább igen, hogy elkezdjenek jönni a középiskolások is. Aztán majd úgyis ezt ki lehet még bővíteni, a későbbiekben majd ezt meg fogom tenni. 6. szint, akkor azt mondtuk, hogy geotermikus energia, ezt megelőzi a akkumulátor. A kioldása, kórház az még nem kell, szemétégető nem kell, egyetem az még nagyon távlati cél, és a városház is nagyon távlati cél, a villamost és a vonatot viszont ki lehet oldani, illetve a kicsi sportparkokat is ki lehetne oldani. Ó! Na ez már jobban tetszik, gyerekek, ez már azért nagyon finom. Mi történt? Mi történt? Azzal, hogy elkezdtek jönni az okos emberkék, azzal úgy tűnik, hogy megugrott a bevételünk. Nem, szerintem az lehetett, hogy elkezdték betölteni, feltölteni az irodai helyeket, ugye már rögtön lehet látni, hogy az irodákra való kereslet az növekszik, és a gyárakra való kereslet is növekszik. Jó, ez nagyon jó, ez így menjen, ez fú, hát ez gyönyörű. Jó, ezt tartsuk meg ezt a jó szokást, mert föl kéne magunkat növelni legalább 1 millárra, és akkor utána tudunk majd tovább lépni, jó? Én építem is tovább a gyáripari létesítményeket, és hát igen,
most jön szépen a pénz. Ez jó. És akkor valószínűleg arról van szó, hogy ezek elkezdtek itt tanulni. Az egy érdekesebb dolog, hogy 456-an, 458-an lennének rá jogosultak, hogy tanuljanak, és 105 ment be egyelőre. Ez itt a városnak a nyugati parti része, és ide akkor szerintem még lehet folytatni ezt a sorházazást. Nyugodtan. 12 000-es masszív profit. És ide majd még el fog férni akár több ilyen szárny is. Akkor ezt viszont föntartom itt. Ennek. Ilyenkor azt szoktam egyébként, hogy építek ide egy kicsi víztornyot, csak itt azért drágábbak a víztornyok, és akkor jelölöm azt, hogy elnevezem úgy, hogy ide mit szeretnék építeni. Vagy akár jó lenne, hogyha ilyen táblák lennének, mint a SimCity-ben. Voltak régebben, leszúrtad a táblát, beírtad, hogy oda mit szeretnél, illetve úgy lehetett elnevezni a különböző kerületeket is. Ezeket a víztornyokat szoktam jelölőként használni, de ugye ez csak akkor jó, hogyha valahol nagyon senki földjén építem meg, mert akkor föltűnik, hogy hát mit keresne a víztorony a senki földjén, tehát ott nincsen értelme, viszont hogyha ide építem meg, akkor úgy benne van a tájban, tehát nem számít tájidegennek, úgyhogy akkor nem biztos, hogy utána tudni fogom, hogy ezt majd a kiegészítő épületeknek, vagy a toldalék épületeknek tartom fönn, de egyelőre még erre szerintem nem kell gondolni. Most arra gondoljunk, hogy jussunk el minél magasabb szintre, és utána kapcsoljuk össze ezt a két városrészt valamilyen közlekedési útvonallal, illetve szerintem a taxikat, azokat már be lehet izzítani. Viszont megvárnám, míg legalább 400 000-nél legyünk, hogy ez kényelmesebb legyen. Vagy lehet, hogy nem is taxit építenék, hanem buszt, a busz az meg drága. Vagy minden drága. És az érdekesség, hogy a villamos remíz az olcsóbb, mint a buszgarázs. Nem vagyok benne biztos, hogy ez a való életben is így van. Kérdőjel. Egy meg még egy. Menni fog a térközkitöltésre valamilyen sorházzal? Nem feltétlen, de azért nem a keresletet tettük meg rája vonatkozóan, és azért, mert vannak nem elfoglalt épületek. Aztán majd meglátjuk. Hoppá! Na, körülbelül ez lesz a demarkációs vonal, vagyis az, ameddig tud terjeszkedni a lakónegyed. Innentől kezdve már nem, viszont akkor ez azt jelenti, hogy ezt nyugodtan ki lehet bővíteni 4 sávossá, és majd ezt a bővítést még a későbbiekben is lehet folytatni. Nem, oda nem kell lesz. Itt maradhat csak ez. És akkor adjunk neki valami fásabb részt ennek a Robin Streetnek. Mivel ez egy nevezetes utca, ezért akkor adnék én ennek valami más fajta nevet. Amúgy is jó lenne az utcákat elnevezni. A leendő kelet-európai városomba, ahol azt tervezem, ez egy elég nagy vállalás, de már mindenképpen meg akarom csinálni, hogy minden utcát el fogok magyarul nevezni, ott most jelen pillanatban a történelem és a kultúra vezet,
Én egyébként őszintén azt hittem, hogy ez a politika közélet, ez nagyon jó lesz, hogy nevezzünk el egy nemzeti együttműködés körútját, meg üzenjük Brüsszelnek posta, szóval ilyen vicces dolgokat gondoltam, de úgy tűnik, hogy valószínűleg mindenki annyira tele van a politikával, meg mindenki annyira tele van ezzel, hogy aki az én oldalamra jön, illetve nézi ezeket a videókat, hát inkább már nem ezzel akar foglalkozni. Én is próbálom ezért visszafogni magam ezen a téren, mert hát véleményem az bőven lenne, és nyilván a leghagyományos értelemben vett atlantista véleményre gondoljatok itt, és akkor többet nem mondok, de valószínűleg, hogy mint ahogy a játék az egyfajta menekülés, jó értelemben vett menekülés, egyébként abszolút, tehát nincsen ezzel semmi baj. A valóság elől így a gameplay videó nézése, illetve készítése is egyfajta menekülésnek fogható föl, mondom szigorúan jó értelemben véve. Posta. Akkor, mert hogy mindenképpen ez kelleni fog, most ezzel morcolnak a leginkább, hogy nem megbízható a postaszolgáltatás. Mindegyik 250 000-be kerül, úgyhogy én egy kicsi postát tudok felajánlani jelen pillanatban, és ezt valahogy így a 2/4 közepére, hogyha beteszem, akkor így nagyjából mindenki fog részesülni ennek áldásos hatásából. Az egy másik kérdés, hogy miért nem kezdtek el felszállni a csillagok, de nem baj, most így is jó lesz ez a dolog, csak akkor helyezzük el a postaládákat is. Na, már jönnek is a csillagok. Ide is még. Meg természetesen egyébként a gyárnegyedbe is kellenek postaládák. Ami egyébként elég érdekes, nem tudom, hogy 2025-ben ki az, aki még postázik. Én nem tudom, mikor jártam utoljára postán, már mindent online fizetünk, de az, hogy én nem csinálom, az nem azt jelenti, hogy más sem. Egy olyan történet volt pont osztályteremben, hogy van ez az átvezetési számla, most tök mindegy, ezt akkor használjuk, amikor valamit készpénzben fizetünk ki, de előtte le kell emelni a bankszámláról, és akkor használjuk a 389-es átvezetési számlát, közben itt ennek már nincsen elég ember, aki kiszolgálná a hotelt úgy, hogy akkor ide még jöhetnek házacskák. És az volt a lényeg, hogy mondtam, hogy hát igen, a feladat azt írja, hogy bérfizetés készpénzben, de hát szerintem ma már szinte nincs is ember, aki készpénzben kapná meg a bérét. A cégek sem szeretnek készpénzben fizetni. Erre jelentkezik az egyik gyerek, hogy ő dolgozott a mit tudom én milyen vidéki önkormányzatnál, azt hiszem talán Sziráki önkormányzatnál, és hogy ott bizony mindenkinek készpénzben, borítékban adták a pénzét. 2021-ben vagy 22-ben, tehát ráadásul a járványos időszakban, hát én nagyon meg voltam lepődve, hogy azt hittem, hogy ilyen, hogy készpénzben való fizetés, az már nincsen, pláne nem a cégek részéről, tehát készpénzben való bérátutalás, és mégiscsak van, úgyhogy lehetséges, hogy a posta is nagyon fontos szerepet lát el még sokaknak az életében, attól függetlenül, hogy mondjuk én már nem szoktam postára járni. Viszont, hogyha járok, akkor mindig veszek egy sorsjegyet, mert az úgy hozzátartozik a posta élményhez. Mondjuk az asztrológiai képzést, amit csinálok, ott mindig postán kell föladni a szerződést, úgyhogy olyankor szoktam járni, és olyankor veszek is egy sorsjegyet. Mekkorák ezek a hikorik? Nem, ez így nagyon ronda lesz, különösen, hogyha mindegyik megnő. Maradjunk inkább ennél.
Jó, megőriztünk a profitunkból azért még egy tetemes mennyiséget, még mindig 8000 fölött van a profit, és ráadásul most már újra mutatkozik igény az irodákra is. Hadd nézzem ezeket az irodákat. Még nem teljesen töltötték be ezeket a munkahelyeket, tehát amikor azt látjuk, hogy elkezd mondjuk csökkenni ez a csík, akkor az azt jelenti, hogy fokozatosan töltik föl a munkahelyeket, nyilván azért, mert hogy végeznek a középiskolában. És azt gondolom, hogy ugyan 714, aki jogosult középiskolába menni, de ide csak 105-en mennek. De ennek nyilván az az oka, hogy most már kéne valamilyen közlekedést is létrehozni a városban. És érdekes módon egyébként nem ezzel van a problémájuk, a nem megbízható egészségügyi szolgáltatásokkal van problémájuk. Ezen azt gondolom, hogy lehet segíteni, itt már tényleg elég messze van a klinika, úgyhogy ide egy kisebbet, azt nyugodtan lehet csapatni. Megint sikerült így a domboldalra építeni. Hát ez már közel van ehhez a kőfejtőhöz, de szerintem ez még itt teljesen működni is fog. Illetve ezt kéne majd, ezt a kerületet majd valahogyan elnevezni. Mindjárt nézni is fogok valami amerikai koktélt, ami tényleg már koktél, tehát nem csak long drink, úgyhogy amit én most találtam, az a Cosmopolitan koktél, ami egyébként, hogyha már New Yorkról volt szó, a Sex és New Yorknak is egy nevezetes koktélja, mondjuk kijelöljük itt ezt a részt a Cosmopolitannek, és a Cosmopolitan egy közepes ízű koktélnak számít, amely vodkát, narancslikört, frissen facsart lime levét, áfonya levet és természetesen jeget tartalmaz, jellemzően martinis pohárban és narancshéjjal díszítik, úgyhogy hölgyeim és uraim, íme ez a Cosmopolitan. Csak le kéne tudni helyesen írni, de így már megvan, ez a Cosmopolitan negyednek fog számítani. És lehet, hogy a Cuba Librét meg egy kicsikét ki fogjuk tágítani, átnevezni már nem fogom, teljesen jó lesz ez nekünk így is, egészen idáig tart a Cuba Libre, és a gyárnegyed, miután az olyan nem szeretem dolog, pedig más nevet fog kapni, olyan koktélnak a nevét fogom adni, amit én annyira nem szeretek. Legyen akkor ez a Bloody Mary, amely talán az egyetlen olyan koktél, amely abszolút nem a hagyományos koktél összetevőket tartalmazza, itt sós összetevők is megjelennek, viszont az egyik legkomplexebb italnak tartják az ízét tekintve. Először 1921-ben készítették el Párizsban a Bloody Mary-t, vodkát, paradicsomlevet, citromlevet, Worcester szószt és Tabasco szószt is tartalmaz, valamint borsot, amely szintén nem egy hagyományos koktél fűszernek, illetve ízesítő kelléknek tekinthető. De ettől még finom, legalábbis annak, aki szereti. Cosmopolitan negyedünk pedig elég nagy, de hát elég sok minden is el fog majd itt férni. Mi a helyzet anyagiakkal? Gyönyörűen állunk, 11 000 fölött vagyunk. A népesség tekintetében pedig majdnem 7000-nél tartunk már. Mi az, ami kellene nekünk még ebbe a városba? Mindenképpen kelleni fog, szerintem nem is gázerőművet fogok majd építeni, hanem geotermikus erőművet, amint eljön az ideje. Egészen egyszerűen azért, mert jóval kevesebb a fenntartása, még akkor is, hogyha kevesebb lesz a termelése. Most energiából úgy állunk, hogy 3,4 megawattot importálnunk kell, de ez igazából nagyon-nagyon kevés ahhoz képest, amennyit adóba beszedünk, és hogyha az adókat megnézzük, akkor
a kamersálokból van a legtöbb pénzünk, nem is az irodákból, bár irodából mondjuk kevesebb van, tehát akkor ez azt jelenti, hogy fajlagosan az irodákból lesz mégiscsak a legtöbb pénzünk. A közlekedést is valahogyan meg kéne oldani. Most gondolkozok azon, hogy taxi vagy busz legyen-e. Vagy villamos. Itt található ez a Houghton Street, illetve ez a Hamilton Street. Ez egyébként szinte kínálja magát egy villamosra, de hogyha igazán jót akarnék tenni velük, akkor ide bevezetném. Ezen még gondolkodok, hogy hogyan lehetne, sőt, még azt is el tudnám képzelni, hogy esetleg valami elkülönített pályán, csak akkor nem ússzuk meg a jelentős városrombolást, amit viszont nem feltétlenül akarnék. Következő fog történni, ezt itt megfogjuk, és besétáló utcásítjuk. Innentől kezdve az autók nagyobb része kvázi innét ki van tiltva, itt a Kozmóban már mehetünk normálisan is, de azért itt is próbálom annyira sétáló utcává tenni, amennyire csak lehet, és akkor ide fogom én fölépíteni ezt a villamost. Lassabban fog menni, mint egy átlagos villamos, mert sétáló utcán azt hiszem csak 30 km/órával mehet, viszont jóval kevésbé lesz zavarérzékeny, mint hogyha itt autók is mennének. Ez egy érdekes dolog, hogy így oldották meg a sétáló utcákat. A City Skylines 1-ben, a Plazas and Promenades-ben ezek nem igazán működtek jól, azért mert túlságosan körülményes volt őket megépíteni. De itt viszont gyakorlatilag minden további nélkül lehet sétáló utcát csinálni, és ténylegesen a forgalom az kvázi eltűnt innét, úgyhogy akkor lehet ide a villamost építeni, még a remíznek kell kitalálnom a helyet. Ugye maga a remíz az jó nagy épület, nem is tudom, hogy hova rakjam, de talán itt, ahol kevésbé népszerű a hely, ide már mondjuk talán nem akarnék majd semmilyen épületet építeni, még egy kicsit ügyeskedni kell, hogy ez valóban el is férjen, de a kilátások azok amúgy nem rosszak. Aha! Akkor megvan, miért nem fér ez ide, természetesen az örök mumus a tereprendezés miatt. Próbáljuk meg ennek egy ilyen kis magaslatot kialakítani. És még mindig nem jó, de már közelebb van a jóhoz, mint volt. Szerintem lehet, hogy az lesz. Ez itt még eléggé betüremkedik, hogy most tudjuk ide lerakni. Ezt így normálisan. Itt mehetünk ezzel a svunggal. Ide még nyugodtan jöhet sétáló utca. Még így is több mint 300 000 pénzünk maradt, és egészen jó a költségvetés is. No. Itt még ezt meg kell csinálni, azt tuti. Most miért szivatsz, babám? Azért, mert neked olyanod van, hogy most engem szivatni akarsz. Ez nem szép dolog. Így meg már tetszik neki. Valószínűleg azért, mert egy kicsit közelebb raktam. Nem baj, akkor is kibővítelek 4 sávosra. Jó, így ezzel meg vagyunk. Jöhet a megállóknak a kijelölése, természetesen észak-amerikai stílusú megállókat alkalmazunk. Igazából már meg lehet építeni ott is, ahol most még nincsenek lakott részek, és akkor még itt kell egy fordulót beépíteni, bár elvileg, ugye itt már
magától is meg tud fordulni, de nem tudom, hogy a sétáló utcán hogy működik. Na majd most megnézzük. Haha, tudtam, hogy nem olyan egyszerű ez a dolog, mert hogyha így csinálnám, akkor nem tud a sétáló utcán megfordulni, tehát akkor mindenképpen kell neki egy ilyen kis fordító rész ide. Aztán ez majd úgyis a későbbiekben ki fog bővülni. Meg hogyha már itt ez így elkezdődött, akkor egészen biztos, hogy nagy hálózatot tervezek a villamosokból. Lehet, hogy egyébként mindenhol meg fogom tartani ezt a sétáló utcás megoldást, hogy ne legyenek zavarérzékenyek a villamosok, de mindjárt meglátjuk, hogy hogy fog ez működni. Hát remélem nem csak cammogni fog azon a sétáló utcán. Meg is vagyunk, nem egy hosszú vonal egyelőre, 15 megálló összesen, és én arra gondoltam, hogy most a hagyományos színét fogom választani a villamosoknak, már nem a hagyományos sárga színt, hanem Amerikában inkább ez a pirosas, zöldes színvilág megy, úgyhogy csapassunk egy ilyen full piros színű villamost, és lássuk meg, hogy hogyan használják. Hozzátéve, hogy egy időben Amerikában aztán tűzzel vassal irtották a villamosokat, nagyon sokat megszüntettek, és most jött el az a pont talán, hogy újra elkezdik visszaépíteni, például mondjuk Dallasban is elkezdték bővíteni a hálózatot, sok helyre visszatér a villamos, és New Yorkban is van villamos, legalábbis, ez úgy pontos, hogy New Jerseyben, több ilyen kisebb villamos-szerű képződmény található. Na, hogy nézzem, működik a dolog? Működik annyira, hogy már majdnem 100-an használják a villamost. Azt kell megnézni, hogy végig megy rendesen, mert azért hajlamos csinálni a hülyeségeket. Most látom, hogy ez mennyire hegyes, dombos rész, de nem baj, akkor ez még azt jelenti, hogy errefelé még simán ki lehet bővíteni ezt a városrészt, a Kozmót, és közben, amíg bővíteném, azért megnézném, hogy mivel elégedettek és mivel nem. Hát természetesen a szórakozási lehetőségekkel, azzal nem. Mindjárt megnézem, mit tudok tenni az érdeketekben, de az a helyzet egyébként, hogy még csak kis parkokat tudok építeni. Hát most ide fölhúztam egy kis plázát, illetve próbáljuk meg még ezeket itt végig rakosgatni. Megpróbálom ezt így lehatárolni. Hát, ha többi is működni fog. És persze nem. Na jó, megoldjuk máshogy. Mert mindent is meg tudunk oldani. Most ez a jelszavam. És még ide egy kis díszítés jöhet. Nem kell ezt nagyon túl gondolni. És akkor szerintem még egy picikét terjeszkedek, amennyit tudok itt. Most már közlekedési szempontból egy eléggé jó környék. Ide még némi mixed housing, csak persze ezek is olyan furán épülnek be. Mindjárt segítünk ezen a dolgon. Sorházak, meg mindig ilyen Jolly Joker térközkitöltők, amúgy is. Ha ide viszont semmi nem akar beépülni, akkor építek egy ilyen parkot. Ezt nagyon szeretem, ezt a Tiny City parkot, mert jól is néz ki, és kis helyen elfér, tehát igencsak rugalmas. Aztán mondjuk, amikor ki kell terjeszteni, az már kevésbé hálás dolog, de most úgy tűnik, hogy még ez is működőképes. Mindjárt hajnali 4 óra lesz, fogom és egy kicsit besötétítek akkor. Hogyan is néz ki az éjszakai Cocktail City, így most már a 8000 lakos felé.
És akkor ezzel a jó kis éjszakai képpel én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek kérlek. Jövő héten találkozunk, és akkor folytatjuk Cocktail City építését. Még megmutatom, hogyan sikerült az új villamosvonal. Egészen tűrhető sebességgel megy egyébként szerintem a sétáló utcán is. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, figyeljétek az Andrews City Life-ot, mert jönnek még újabb izgalmas tartalmak a héten. És természetesen nagyon boldog születésnapot kívánok a City Skylines 1-nek, és egészen biztos, hogy még azzal is fogok játszani. Sziasztok!